Sziasztok! Üdvözöllek az MSH csatornán! Ahogy ígértem, itt vagyok egy új videóval, ahol jobban szemügyre vesszük az új Superstars mezdarabos kártyáját. Időközben viszont kitaláltam, mi lenne, ha inkább összehasonlítanánk a régi Superstars széria Rally kártyájával. A videó végére pedig szerintem kiderül, hogy nekem személy szerint melyik is tetszik jobban. A régi vagy az új. Nos, előkaptam ezt a Benzema kártyát. Ez az egyik kedvencem, mivel a legelső mezdarabos kártya, amit valaha sikerült bontanom. Egy kicsit elfogult is vagyok vele kapcsolatban, és tulajdonképpen ő miatt kezdtem el gyűjteni a Superstars széria Rally kártyáit. De nézzük a riválist, egy Nuno Mendes a PSG-ből, de ez talán nem is nagyon meglepő, hiszen aki látta az előző videómat, az tudja, hogy nem régiben érkezett a kártya. Liciten sikerült rá lecsapnom, elég kedvező áron, és remélhetőleg kiderül, hogy miért is ilyen alacsony az ára. Nem a szokványos négyzet alakú ablakocskával van most dolgunk. Valószínűleg a Topps is sejtette, hogy a tavalyi letisztult kártya után valamivel fel kell, hogy dobja az új kártyáját, új szériáját, ezért is kerültek bele ezek a kis háromszögek, amik ugyan kicsinyítik a mezdarabot, viszont a dizájn szempontjából nagyon jó hatással van rá, illetve kapott a mezdarab egy olyan keretet, ami szinte olyan, mint egy fénycsík. Ezzel a Topps elérte azt, hogy szinte azonnal oda irányul a tekintetünk. Helyet kapott még a kártya elején a játékos neve, ami az új kártya esetében kisebb lett. Nincs annyira kihangsúlyozva, mint a régi kártyánál, viszont cserébe megkaptuk a csapat nevét is, ami szerintem nagyon jó ötlet volt. És nem szabad elsiklanunk a legfontosabb dolog felett sem, mindig a legkisebb betűvel van feltüntetve, mégpedig, hogy a játékos által viselt mezdarabról van szó, de természetesen ez a régi kártyánál is így volt. Összességében, ha a kártya elejét nézzük, úgy gondolom, hogy az új dizájn nagyon jól sikerült, ezért tőlem megkapja a plusz egy pontot. A kártya hátulját illetően, ami nekem elsőre szembetűnő, hogy nincs keret, vagyis nem teljes keretet kapunk, ami nekem annyira nem tetszik. A régi széria e tekintetben szerintem sokkal jobb. Viszont minden más szinte egyforma a két kártyán, mindenféle hasznos és hasztalan infót találunk, de a legszembetűnőbb dolog, amit láthatunk, az az, hogy nem látjuk. Igen, nem látjuk, hogy hol van a számozás, ugyanis nincs, és nem arról van szó, hogy ez a kártya nem kapott számozást, hanem hogy az idei Superstars Relic Set egyáltalán nem tartalmaz számozott verziót. És most ne soroljuk ide az 1/1 autogram mezdarabos kártyákat, mert az teljesen más kategória. Kimondhatjuk, hogy a Topps ezen a téren hatalmasat lépett vissza. Ha a tavalyi szériát 133 darabra le tudta limitálni, akkor illő lett volna ezt az idén is megcsinálni. Ebből kifolyólag úgy gondolom, hogy aki ki szeretné gyűjteni az idei szezon Relic sorát, annak sokkal könnyebb dolga lesz. Talán ezért is sikerült kedvező áron beszereznem ezt a kártyát. Annak ellenére, hogy a kártyán nincs számozás, megérdemli a One Touch-ot, vagy minimum a toploadert, szóval aki szerencsés és nyit ilyet, vagy szeretne esetleg beszerezni ilyen kártyát, az készüljön fel, hogy nem lesz elegendő a 35 PT. A tavalyi szériához hűen megkapjuk a 75 PT vastagságot, de ez szerintem normális. Összességében szép lett a kártya hátulja, de a számozás elhagyása miatt most a régi széria behúz egy pontot. Most viszont foglalkozzunk a leglényegesebb szemponttal, hogy milyen játékosokat is kapunk idén. Ugyanúgy 10 játékos kell kigyűjteni, mint tavaly, ebben nincs változás, ez nagyon jó dolog szerintem, és remélem a jövőben is marad ez a 10 darabos relic sor.
De egyből van negatív oldala a témának, mégpedig az, hogy a 10 játékosból 4 ugyanaz, mint tavaly. Újra megkapjuk Haalandot, megkapjuk De Bruyne-t, ugyancsak a Cityből, megkapjuk a Bayernből Kingsley Coman, és megkapjuk a Liverpoolból Van Dijkot. Haalandot tulajdonképpen még megértem, mert hatalmas szurkolótábora van, és kell a piacra a sok Haaland kártya, de a többit most igazán lecserélhették volna. Mondjuk itt van De Bruyne. Ha a Tops ennyire ragaszkodik, hogy a Cityből 2 játékost is ki akar emelni, akkor mondjuk lecserélhette volna Grealishre. Szerintem ő is egy jó játékos. A Liverpool esetében pedig én szívesebben láttam volna egy Szoboszlai kártyát, de úgy gondolom, hogy ezzel nem vagyok egyedül, és reméljük, hogy ami késik, az nem pontos, és látunk majd a későbbiekben Szoboszlai relikkártyát a Superstar szériában is. Valószínűleg a Topsnál tavalyról megmaradt a sok mezdarab, amit idén ki kell, hogy szórjanak. Ezt a húzást figyelembe véve a régi széria most behúz egy pontot. De maradt még 6 játékos, amiből 2 rookie. Végre megérkeztek az RC kártyák. Tavaly a B sorban csupán 5 rookie kártyát tudtunk találni, idén a Tops viszont felturbózta ezt 37 darabra. Ez szerintem kimondottan jót tett a szériának, és így nem maradtak ki a mezdarabosok közül sem az újonc játékosok. Kaptunk egy Newcastle játékost, de a nagy duranás mégis a Barszából érkezik, Lamine Yamal személyében. Megmerem azt kockáztatni, hogy nagyobb értéket fog képviselni, mint egy Haaland kártya. A rookie kártyák behozatalával plusz egy pontot megérdemel az új széria is, így az állás 2-2-re módosul. Mivel döntetlen az állás, ezért valahogy nyertes kellene hirdetni. Tulajdonképpen az új széria nagyon szép, nagyon jól sikerült az új dizájn, de a nyertes mégiscsak a régi széria, mivel limitált darabszámmal rendelkezik. Ha az új széria is megkapta volna ezt, akkor tuti befutó lenne. Ha hasonló tartalmakat szeretnél látni, kérlek iratkozz fel, ha pedig szívesen megosztanád a véleményed, hogy te melyik kártyát hoztad volna ki győztesnek, akkor nyugodtan írd le a komment szekcióba. És utolsó sorban sok sikert kívánok mindazoknak, akik velem együtt megpróbálják kigyűjteni az idei év Superstar széria mezdarabos kártyáit. Köszönöm, hogy végignézted a videóm, és ha tetszett, kérlek lájkold. Sziasztok!